Üdvözlök mindenkit, ez a Megaik Studio, és most újraindul ez a csatorna. Leálltunk technikai okok miatt, tönkrement gép, stb. És elfelejtette a jelszót, stb. Ebben a Let's Play egy tutoriál és egy gameplay sorozat lesz, gameplayt is erre fogok indítani. De szeretném, hogyha írnátok nekem, hogy milyen játékokat teszteljek, vagy írjatok bármit, mert már nincs annyi ötletem, úgyhogy amiben kérdésetek van, írjatok, és akkor én abban megpróbálok segíteni. Most pedig azt fogom bemutatni, hogy akinek nem tetszik az ilyenfajta megjelenítés a tálcán, hogy ilyen téglalap alakú, aki szerette a Windows XP-set, ami ilyen hosszabb, a rakedekhoz be van kapcsolva, annak mondhatom, olyan kell visszaállítani. Tehát itt a tálcán, itt jobb egérgomb, és itt az be kell menni a tulajdonságokba, és itt a tálcagomboknál itt van, hogy összevonás minden esetben címkék elrejtése. Na most, hogyha itt soha nincs összevonásra kattintotok, majd alkalmazzátok, és leokézzátok, akkor láthatjátok, hogy átalakul. Valakinek ez tetszik, valakinek nem. És hogyha ugyanúgy tulajdonságok, összevonás, és itt megtehetitek, hogy csak akkor vonjátok össze olyan téglatest alakúvá, hogyha itt annyi sok ilyen program fut, hogy nem fér ki már ilyen nagyba, akkor rámetitek, hogy összevonással a tálca megtelt, és fontos, hogy mindig alkalmazzátok, mert én nekem Windows 7 professzionál van, és ennél fontos, mert ha nem, akkor vissza fog ugrani, de most egy gombnyomás szinten nem fog zavarni senkit. Itt van összevonás minden esetben, így van alapból beállítva, de mondom, én inkább ezt ajánlom, mert akinek ezt tetszik, az használja ezt. Mert hogyha megtelik, akkor nem fog látni. Na, visszaállítani meg csak így, és alkalmaz, és oké, és ugyanúgy visszaállt. Hát ebben a videóban csak ennyit szerettem volna bemutatni, és írjatok, hogy mikről csináltok. Most egy Minecraft sorozatot terveztünk, de az csak gameplayekben lesz, de sokfajta tutoriális játékokra is nyíltak vagyunk. Köszönjük a figyelmet, sziasztok!